Veszélyeztetett fajok. Kihalóban lévő állatok. Megpecsételődött a sorsuk. Vagy még megmenthetőek? Senki sem tudja. De ők megtesznek minden tőlük telhetőt. Fejjel a fajnak. Jellemzője: kukac után kutat. Foglalkozása: tanuló. Neve: énekes madárfióka. Előfordulása: visegrádi nagyerdő. Foglalkozása: természetbúvár. Neve: Zsoldos Árpád. Árpi bácsi és fiókái. Kakukuta hangjának az utánzásával már sokszor sikerült becsapnom, de most már azért a költési időszak vége felé járunk, és már annyira nem reagál. Madarat ilyenkor nem látom, a lombok között van, de a parabola olyan pontos célzást tesz lehetővé a fülhallgató segítségével, hogy azzal szinte a madárcsőrét tudom megcélozni. És akkor indítom el a felvételt, amikor tisztán hallom a hangot. Na most meg. Jó környezetben nőttem fel, a Budai vár oldalában laktunk 10 éves koromig, és hát ott akkoriban még nagy grundok voltak, ilyen üres telkek, és jó kis növényzettel, bogarakkal, madarakkal, lepkékkel. És mint kisgyereket engem is azok érdekeltek, amiket meg tudtam fogni. Hogy szagoljam meg? Majd! Én nem szagoltam. Még nem fog elszaladni az a virág. Mindenkire soroljuk. Na, most én águstom. 1974-ben, mikor megalakult a Madártani Egyesület, én ennek alapító tagja vagyok. Lelkes terepi madarászok fogtak össze, de ahogy meghirdettük a Madártani Egyesület megalakulását, ugye egyre több gyerek is jelentkezett, belépett tagként. És ezekkel a gyerekekkel valamit kezdeni kellett, mert azt láttuk, hogy az összejöveteleken, amik akkoriban a barlangmoziban voltak, ott ülnek a gyerekek, csodálkozó szemmel néznek mindenkit, a nagy madarászokat, és aztán hazamennek. Az ingovány az nagyon veszélyes. Beesel, akkor nyakisülje. Kik laknak az erdőben, ki tudja? Vaddisznó! Például vaddisznó, de növények is laknak, meg madarak is, meg bogarak is. És ezért, hogyha mi vendégségbe jövünk, akkor hogy kell viselkednünk, ha vendégségbe megyünk valahol? Úgyhogy ne zavarjuk a házigazdákat. Egy óvodás gyerek még 4-5 évével az addig szerzett tapasztalatával még csak rácsodálkozik a természetre. Abszolút nem alakultak ki benne rossz attitűdök, tehát érzelmileg megalapozott álláspontok rosszak még nem alakultak ki benne. Mindenre rácsodálkozik. A mi dolgunk az, hogy kialakítsuk bennük a jó attitűdöt. Ilyenkor, mikor már nincs a nagyon hideg, mindjárt 11 óra, ilyenkor a madarak mindig elhagyják a fészket néhány percre, megfürdenek, esznek valamit, isznak, aztán visszaülnek, hogy melengessék tovább a tojásokat. Óvatosan fölé teszem a tükröt, nehogy véletlenül elrontsam a fészket, és ha úgy fordítom... Tojás! Na, mit láttok? Tojás! Hány darab tojás van? Nem van. Úgy fordítom, hogy más is lát. Ha mondjuk egy vízépítő mérnök lesz valamelyik, vagy egy útépítő mérnök, vagy egy vegyi gyár igazgatója, netán, akkor lehet, hogy egy olyan döntés előtt, amivel óriási katasztrófát is okozhatna, vagy legalábbis egy bizonyos élőhelyet elpusztíthatna, lehet, hogy eszébe jut majd az Árpi bácsi a madarásuliba, hogy mit dohogott neki, meg hogy milyen szépet mutatott. Megpróbálom óvatosan, kinyitom a kezemet, és a rigó egy pár percig nem veszi észre, hogy már elengedtem. Most ne ijesszük meg, és úgy csinál, mintha meghalt volna, de
Figyelj csak, hoppá, ez gyalogosan közlekedik, nézd csak.